Ahogy ezt az Instagram képekből már láthattátok, lehetőséget kaptunk arra, egy különleges lehetőséget igazából, hogy meglátogassuk az európai Sennheiser gyárat, ami egyébként nagyon érdekes, mert ez a három közül az egyik, de kevesen tudják, hogy egyébként ez a HQ, és ez Hannover mellett van. Wedemarkban. Így van. Pontosan. És ez volt ugye az ős, tehát itt alakult meg gyakorlatilag az egésznek a lényege, ezért is itt jártunk, hogy ugye kapcsolódjon a kicsit a történet, stb. Hozzá, de azt jobban tudjátok, hogy nem csak itt van gyár, egyébként, hanem Írországban és az USA-ban is van Sennheiser gyára, ezt csak azért szerettem volna az elején letisztázni, még mielőtt valaki megmondja a frankót. Igen. Szóval, a mai videóban megnézzük, milyen volt ez a gyárlátogatás, és megpróbáljuk ismertetni azt, hogy nagyjából a Sennheiser, mint gyártó, hogyan működik, mert anélkül nem értjük a gyárlátogatást. Ja. Igen, szóval Wedemarkban jártunk, egész pontosan, tehát Hannover mellett. Ez egy külvárosi rész. Ez egy külvárosi rész. Megmondom őszintén, hogy nagyon csodálkozunk, már előzetes információink voltak erről, hogy milyen helyre is megyünk egész pontosan. Ez egy kertvárosi rész. Igen, tehát tulajdonképpen közvetlenül része Hannovernek, tehát nem egy külön város. Igazából azt kell mondjuk, hogy ha pozícionálni szeretnénk, akkor itt a módosabbak laknak ezen a területen, egy ilyen nagyon kulturált kertvárosi környezetben. Minden zöld, csicseregnek a madarak, és így a házak közül egyszer csak így felbukkan a Sennheiser gyár. Így van, ami semmi kémény, semmi füst, semmilyen óriási gyártelepet ne képzeljétek el, hanem nagyon kis, nagyon érdekes volt, hogy egy ilyen helyen van és így néz ki, teljesen beleillik a környezetbe, úgyhogy itt van a HQ, ami tulajdonképpen egész sajátságos módon nőtte ki magát. Igen. Szóval az egész gyárat Fritz Sennheiser alapította, még az 1940-es években. Így van. Eleinte ugye nem Sennheiser volt a gyárnak, vagy az egész cégnek a neve, hanem Laboratorium W, és nem is egy cég volt, hanem igazság szerint egy egyetemi kutatás, ahol mindenféle mérőberendezéseket gyártottak eleinte. Igazság szerint a Siemens volt az első gyár, aki felkereste Sennheiseréket, hogy szeretne saját mikrofont gyártatni velük, készíteni velük, és hát Sennheiserig nagyon élelmesek voltak, és mivel, hogy látszott, hogy mérnök emberekről van szó, rájöttek arra, hogy a Siemensnél sok hiba van, és nagyon sok hibát találtak a termékekben, ezért kitaláltak ők saját megoldásokat, és kijavították ezeket a hibákat, és elkezdtek saját termékeket gyártani, és így alakult meg alapvetően a Sennheiser. Így van, hiszen ugye a Siemens saját dizájnnal rendelkezett, és a többi, ők magát a mikrofon részt gyártották ugye csak bele. Ez ugye főleg amiatt volt szükséges, hogy ugye csak hogy kitérjünk erre is egy picit, mert ez is egyébként rettentő érdekes, hogy ugye eleve a háború miatt volt ezen a külső területen a gyár elhelyezve, mint olyan, és ugye a háború után az összes kutatást, hiszen itt a feszültségmérő, különböző hangmérő berendezések voltak, az összes kutatásukat, eredményüket mindent elvettek tőlük. Ezért meg kellett élniük valamiből, fel akarták használni a tudásukat, is. Hát ez volt az első kör, hogy igazából úgymond ezt a bérgyártást végezték. Rengeteg újdonságot találtak ki, és nem is tudtuk, hogy ennyi mindenben ők voltak az elsők, igazság szerint a Sennheiser. Például ők gyártották az első nyílt fejhallgatót is. Így van, tehát ugye a mikrofonok és a hangrögzítés tekintetében ugye egy hatalmas múltú cégről beszélünk, és abban voltak nagyon nagy innovációik, de például egy közeli példa csak az, hogy mondjuk például ezt közületek is mindenki nagyon egyszerűen megértse, hogy az első konzumer, tehát nagy közönségnek szánt fejhallgatót, hiszen ugye előtte csak professzionális fejhallgatók voltak, illetve szituációkban használatos fejhallgató, például a pilótáknál, stb. Tehát a közemberek nem hallgattak zenét fejhallgató, mindenki ugye a hangszórón, illetve a lejátszókon, stb. Az első fejhallgató ugye ez a furcsa megjelenésű mai szemmel, viszont akkoriban nagyon modernnek számított, hiszen a műanyag egy nagyon újdonság volt, illetve rikítószín, stb. És ez egy nyílt fejhallgató volt, ami érdekessége volt, hogy nagyon nagy problémát okozott, hogy ez annyira új volt, srácok, hogy ezen nem jack csatlakozó volt, hanem úgymond egy teljesen sajátos csatlakozója volt, és ugye a gyártóknak úgy kellett gyártaniuk a lejátszócsakét, hogy rá lehessen dugni ezt a valamit. Igen. Szóval a jack forradalom és a fejhallgató forradalom a későbbiekben lett, de borzasztó népszerű volt ez a fejhallgató, és ez az első, tehát azok között a termékek között volt, amik elsőként úgymond nagy hatással voltak a piacra a Sennheisertől. Ezeket egyébként magát a Sennheisernek a történelmét a Sennheiser Experience Store-ban nézhettük meg. Így van. Hát látszik az egész cégen, ezt most sokszor fogjuk még említeni, hogy igyekeznek megőrizni a múltat és fenntartani ezt az egész hagyományt. Nagyon tetszett például az, hogy tehát a gyár területen van egy ilyen nyílt rész,
egy ilyen Experience Flagship Store, ahol bárki bemehet vásárolni, minden eszköz ki lehet próbálni. Így van. De az összeset, a legdrágábbaktól a legolcsóbbakig bármit, és először ezt tekintettük meg igaz, szerintem, amikor bementünk. Így van, hiszen ugye a gyárnak tehát ez az a része, ahova még ugye bárki bemehet, és ezután következik ugye a lezárt rész. Ezt úgy képzeljétek el konkrétan, hogy egy ilyen nagyon-nagyon komolyan megcsinált Sennheiser bolt, ahol a csúcstermékek vannak ott. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon jó élmény volt, valamint ugye is mond, ezt fel is vettük egy ilyen egész hosszú területen, ugye a legelső mikrofonoktól az egészen a legújabb innovációkig minden van, hiszen ugye nagyon sok területen dolgozik a Sennheiser, van amiről tudok, van amiről esetlegesen nem, de nyilván a hangrögzítő eszközökben ugye itt a fejhallgatókról beszélünk, hangszórókról, és most már új innovatív technológiákról is, de például nem csak konzumer szinten, tehát nem csak nekünk gyártanak ugye fülhallgatót, fejhallgatót, mikrofonokat, hanem ugye a zeneiparban, a filmesiparban is rengetegen sokan használják az ő eszközeiket. Nagyon érdekes, hogy amikor ezen a Flagship Store-on túljutottunk, az első dolog, amit megnéztünk, az a gyár belső területén az eredeti központi rész látható, ami gyakorlatilag egy olyan egy farmház, ami istáló volt, igen. És utána lett ház, és ugye ebben kezdődtek az első munkálatok, és gyakorlatilag a gyártás első lépései, és az első eszközök innen kerültek ki, itt dolgoztak. Ez most főleg infrastrukturális, irodai munkának ad helyet. Igen. Így van. Valamint itt az első részében, ahogy bemegyünk, ott még láthatóak azok a Labor W termékek, tehát azok a hangmérő, feszültségmérő eszközök, amikkel kezdték a gyártást. Így van, és nagyon érdekes a Sennheisernek az üzletpolitikája. Eleinte nagyon érdekes volt, mert ugye itt a kis kertvárosban kezdődött az egész, ebben a farmházban, és ahogy egyre nagyobb lett a cég, és egyre több bevétele volt a cégnek, úgy terjeszkedett, és folyamatosan felvásárolta a körülötte lévő mezőket. És így lett gyakorlatilag az a gyár, amit most láttunk. De ők ezt a politikát folytatták, ami egyébként alapvetően lehet, hogy nem a leggyorsabb és nem a legnagyobb durranást okozza, de nagyon stabil. Stabil, ez biztos. Iszonyatosan masszív gyártástechnológiát tudtak így elérni, illetve egy nagyon-nagyon masszív piacot tudtak maguknak teremteni azzal, hogy sosem nyújtózkodtak túl azon a bizonyos lepedőn. Így van, és tényleg látszik az a cégen, hogy ők hosszú távon gondolkoznak mindenben. Legyen az gyártástechnológia, legyen az a maga gyártás, mindenben hosszú távon gondolkoznak, és erre az egyik legjobb példa volt szerintem, amikor már átértünk a gyártói területre, az a saját üzem, vagy az a saját rész, ahol olyan gyártó eszközök vannak, egy olyan automatizált rendszer, amit kifejezetten a Sennheisernek fejlesztettek ki, és ők találták ezt az egészet ki. Így van. Volt egy alapvetés, ugye? Létrejött nekik ez az Evolution sorozatuk, ami főleg ugye zenében, hangosításban, stb. Játszik a legnagyobb szerepet, egyébként nagyon széles körben használják. Ami egy rettenetesen jó minőségű és nagyon-nagyon-nagyon jó termék volt, amit nagyon szerettek. Viszont az volt vele a gond, hogy a kompetícióhoz képest nagyon drága volt. Nagyon drága volt. Igen. És ugye feljöttek az opciók, hogy mégis hogyan lehet tulajdonképpen költséget csökkenteni. És ugye ők nagyon gyorsan kizárták azokat a részeket, hogy olcsóbb alapanyag használata, egyszerűbb gyártás, stb. Illetve nem szerették volna Kínába se vinni a gyártást, hiszen hallottuk a minősége nem voltak elégedettek. Igen, tehát megpróbálkoztak próbágyártásokkal, és nem voltak elégedettek, és az egyetlen megoldás az volt, hogy olyan szinten automatizálták a gyártást, hogy minél kevesebb embert foglalkoztattak, itt kizárólag erről a termékkategóriáról van szó, és saját maguknak fejlesztették ki ezt a gyártósort, hiszen ezzel a családdal nagyon hosszú távon foglalkoztak, és így sikerült elérni egy olyan fogyasztói árat ennek a terméknek, amivel hát gyakorlatilag olyan sziklaszilárd, hogy mai napig olyan szinten megy a gyártás, hogy egy pillanatra nem áll le. Hihetetlen, így van, és olyan gépek vannak ott, amik ilyen 20-30 évesek egyébként, és a mai napig tökéletesen működnek. Így van. Pont azt mondták, hogy ezek a gépek úgy összelettek akkor rakva, erre mondtam azt, hogy a hosszú távú befektetésekben gondolkoznak, rengeteg pénzbe került ez nekik akkoriban, de hát hosszú távon megérte. Úgy képzeljétek el, hogy az ottani robotkarok egységek, amik ott működnek és ott dolgoznak, nem Sennheiser gyártásúak, hanem külső cégek, akiket ti is ismertek, olyanok gyártanak be hozzájuk ezeket, de kifejezetten nekik gyártják, tehát gyártották. Tehát itt konkrétan arról van szó, hogy nem megvásároltak egy gyártósort, hanem ők megterveztek egy gyártósort, hiszen mérnök emberek voltak, és legyártatták, és ettől működik olyan sziklaszilárdan. Mi láttuk egyébként, hogy működik, ott nem készítettünk videót. Nem, ott sajnos nem ott bent, de egyébként eszméletlen, hogy hogyan működik, hihetetlen tempóban és veszett mód pontos. Azt tudni kell, hogy ezek az Evolution termékek dinamikus mikrofonok, így ezek alkalmasak erre a fajta gyártásra. Azt tudni kell, hogy a kondenzátoros mikrofonok sokkal finomabb törődést igényelnek, és ez egy sokkal nehezebb gyártási folyamat, főleg az anyaghasználat miatt. Ezért van az, hogy ez a termékcsalád tudott így készülni. És automata gyártóüzem részt csak ezt az egyet láttuk, mert az összes többi az mind kézi összeszerelés. Pontosan.
dolog. Legalábbis az, amit így gyártanak. Igen. Volt alkalmunk megnézni az összeszerelésnek több fázisát is, majd több terméken keresztül. Többek közt, ami nektek ismerős lehet, és amit láthatatok nálunk, mi is használtuk a Los Angeles vlogoknál ugye az MK440-et, MKR440-et, ami ez a V alakú mikrofon, ami egy sztereó mikrofon. Tudom, hogy nagyon sok mindenkinek tetszett egyébként, egy nagyon klassz mikrofon, és ennek megnézhettük gyakorlatilag az összeszerelését az elejétől a végéig. Pontosan, de tényleg, az első pillanattól is elképesztő szerintem. Igen, ami azért annyira durva, mert kb. 10 perc. Hát lehet még annyi sem volt. Lehet még annyi sem volt. Eszméletlen gyorsan összerakják, és az ember azt hinni, hogy sokkal több időbe telik, de nem. Így van. Holott elejétől a végéig kézzel történik ez az egész dolog. Természetesen ne legyenek illúzióitok. Tehát itt most nem arról van szó, vannak olyan elemei, amit gyártatnak. Jaj, persze. Tehát például a műanyag elemeket, stb. Vagy a magasabb kategóriás termékeknél vannak olyan elemek, amik olyan anyagból vannak, például a HD800-on, amit amúgy műholdakon használnak. A fejpánt részekben, stb. De az összeszerelés itt zajlik. Itt ugye megnéztük az MK440 összeszerelését, ugye a felső kategóriás HD820-as fejhallgatónak az összeszerelését, illetve ennek a VR mikrofonnak, ami egy új technológia. Ami egy új termék, igen. Így van. Miközben ezekről beszélünk, majd láthatjátok a folyamatokat, mert fel tudtuk venni az egészet gyakorlatilag, hogy zajlik elejétől a végéig. Ami az összeszereléssel kapcsolatban érdekes. Ilyen kis összeszerelő stationok vannak, ilyen kis állomások, ahol ugye mindenkinek megvan a saját helye, ahol egy monitoron folyamatosan látják, vagyis oda érkezik, tehát egy ilyen kicsit ilyen nem is tudom, ilyen gyártórendszeren belül, folyamatosan látják ott a monitoron, hogy mit kell gyártsanak. Ebből kérünk szépen 5 darabot, ebből 10 darabot, igen, persze nem így. Ezen a felületen keresztül egyébként elérnek nagyon sok mindent. Tehát, ha valaki például egy nap több mindent is csinál, nem csak egy dolgot, akkor az adott terméknél gyorsan meg tudja nézni lépésről lépésre, hogy hogyan készül. Fotókkal együtt, hogyha valaki el akar. Tehát ez egy ilyen full manuál konkrétan annak, aki ott ül. Hiszen nem arról van szó, hogy nem tudják, hogy kell ezeket összerakni, mert hatalmas rutinjuk van, csak van, amikor egy hét ilyen összeszerelés után rá kell kukkantani arra, hogy akkor ez most hogy is van. Vagy egy új termék jön. Így van. Itt gyakorlatilag egy személy, aki itt ül, a csavarozástól, a forrasztáson keresztül, a ragasztáson át mindent ő csinál, egy személyben elejétől a végéig. Illetve a folyamat után ugye az ellenőrzési fázist is azok végzik, akik konkrétan összeszerelik a terméket. Így van. Így van, és erre nagyon-nagyon nagy hangsúlyt fektetnek a gyárban. Minden egyes termék, ami elkészül, az mindegyiket letesztelik. Így van, ki van próbálva egy ilyen néma szobában. Hát egy néma szobában, igen. Amit kipróbáltunk. Egy ilyenben jártunk is, igen. Tudjátok, miről beszélünk? Nagyon fura. Nagyon-nagyon-nagyon fura. Sajnálom, hogy nem tudom elmondani, hogy mennyire fura. Iszonyatosan fura. Amúgy sehogy nem tudtuk volna átadni nektek, de az az érzés, hogy nincsenek hangok, amik visszaverődnek a tárgyakról, vagy a falakról, ami elképesztően durva. Igen. Nagyon egyszerűen megfogalmazva, a hangotok az innen hallatszik, a saját hangotok. Igazából a többieké is. És ugye nagyon csendben vagy, akkor hallod, ahogy kering a véred. Igen, és ami nagyon érdekes benne, hogy olyan, azt tudnám hasonlítani kicsit, mintha be lenne dugulva a fületek. Csak persze nincs. Talán ez a legjobb hasonlat. De nagyon durva. Lényeg az, ennek van egy nagy verziója, amiben jártunk és kipróbáltuk, illetve van egy kisebb zárt verziója, amiben egy ilyen kis gép beviszi a mikrofonokat, ott ugye megvannak azok a fajta hangok, amikkel tesztelik, és ilyen teljesen néma környezetben mindegyiket letesztelik, mielőtt kimegy. Konkrétan mi a VR mic-nak néztük meg a tesztelését, és amit ott összerakott a hölgy, az például nagyon jól sikerült. Igen, és ott látják egy monitoron, hogy éppen milyen frekvenciatartományokban hogyan veszi fel az adott hangokat, és hogyha egy kicsit is eltér a megadott normát, abban a pillanatban kiveszik és leselejtezik. Így van, így van. De hál' Istennek, amit ott rakott össze, az pont jó. Pont jó volt, igen. Az pont jó lett. Nagyon érdekes információ egyébként, és szerintem minket meglepett, hogy az összeszerelő részlegen, legalábbis itt ezeknél a termékköröknél, amiket néztünk, minden egyes dolgozó hölgy volt. Igen. Ezzel nagyon meglepődtem. Kérdeztem, hogy ez miért van. 2 dolgot mondtak, hogy 2 oka van ennek. Az egyik, az visszamegy a múltba, egészen vissza. Az volt az egyik ok, hogy régebben ugye a mérnökök férfiak voltak, igen. Ők találták ki a termékeket, és már nagyon-nagyon régen is hölgyek rakták össze ezeket a termékeket, már így a kezdetekkor is. A kezdetekkor is, igen. A másik oka pedig az, hogy azt mondják, hogy a hölgyeknek a motorikus képességek sokkal jobbak, mint a férfiaknak, meg sokkal kisebbek az ujjaik, és sokkal jobban tudnak ilyen kis dolgokat összerakni, és úgy látszik, ez működik. Így van. Annak idején egyébként, mert mivel régen is így volt már ez, sok esetben fodrászokat, illetve virágkötőket alkalmaztak, hiszen neki nagyon biztos a kezük. Hát nézzétek meg a videót! Ide annyira biztos kéz kell ezekhez a dolgokhoz, hogy nem hiszitek el. És olyan biztos kezük van.
Én nem tudom, de azért a forrasztásokat, amikor csinálják, rendesen, én azt hittem először, hogy valami robotkar csinálja. Így tökéletes. Nagyon-nagyon durva, és tök érdekes, hogy ez így alakult ott ki. Nyilvánvalóan ugye a régi korszaknak ugye egy mostoha pecsétje volt ez, hogy ez így alakult ki. Ez igaz. De mai napig így működik a cég, és nagyon jól, és megkérdeztük, és nagyon szeretik a munkájukat egyébként. És imádják a csajok, ja. így van, és nagyon-nagyon jól dolgoznak. Ja. Kinek mi jön be? Ami még a gyártással kapcsolatban érdekes, láthattok egyébként az összeszerelésnél olyan eszközöket például, amik konkrétan az összeszerelés segítik elő. Tehát például olyan állványokat, amire meg lehet támasztani a még a darabokban lévő terméket, hogy két kézzel tudjanak dolgozni rajta, stb. Ezek mind-mind olyan eszközök, amiket a Sennheiser a saját termékeihez fejlesztett ki, és ezeket a cuccokat is így gyártják ebben a gyárban. Illetve, hogyha szükségük van valamilyen saját szerszámra, egy új termékhez, azt is saját maguknak gyártják le. Ez is tök érdekes, ezt is láttuk. Igen. Egyébként egy másik érdekes dolog még, ahova sajnos nem tudtunk bemenni, de kívülről készült róla felvétel. Ugye a kondenzátoros mikrofonok összeszerelésére, amit ugye különböző olyan anyagokból van, ugye részből, alumíniumból, illetve vannak aranyozott alkatrészek, aminek olyan szinten por és karszmentesnek kell lenni, hogy van egy külön kialakított terem, ahova abszolút semmilyen por nem tud bejutni. Ez a tiszta szoba. Tiszta szoba, igen. 10 percenként cserélik a levegőt, ez valami nagyon durva, és ott bent készítik ezeket nagy gondossággal, ezért sem helyezhető ez át teljesen automatizált részre. Amúgy ebben a teremben tényleg úgy néznek ki az emberek, mint valami műtősök lennének. Körülbelül ez a teljes köpeny, haj, háló, minden, és úgy nyomják. Nagyon. Így van, nagyon-nagyon durva. Nagyon-nagyon durva. Természetesen nem csak ezeknek a konzumer termékeknek a gyártásába láttunk bele, hanem ugye az ominózus H1-es Orpheus fejhallgatónak az összeszerelést is szerencsénk volt megpillantani. Tényleg szerencse volt. Biztos láttátok róla a videónkat. Ott volt szerencsénk azzal az úriemberrel találkozni, aki egy személyben és kizárólag készíti ezeket a fejhallgatókat és a hozzájuk tartozó erősítőt. Neki ez a dolga. Egy ember csinálja. Na most 10-12 perc összeszerelni egy HD820-as Sennheiser fejhallgatót. Ez a konstrukció nagyjából 2 hétig készül. Egy olyan szakember csinálja, aki így vágja a dolgot, és még így is 2 hét. Úgy képzeljétek el, ez egy hatalmas nagy szoba, ahol ő egyedül dolgozik, rengeteg sok alkatrész között, nagyon királynak szól a Mozart, meg minden, és így teljesen zenben, meg mindenben van. Történik az összeszerelés teljes mértékig kézzel. Nagyon érdekes élmény volt beszélgetni vele, hallgatni. Hát igen. Hát ő egy teljesen másik dimenzióban mozog. Így van, és abszolút megszállottja a terméknek a pozitív teljesen értelemben. És hihetetlen nagy gondossággal készíti őket. Én megmondom őszintén, hogy a vele való beszélgetés után, illetve azután, hogy láttam, hogy hogyan dolgozik, mert akkor is konkrétan dolgozott, én azon csodálkoztam, hogy egyáltalán oda tudja adni, amit gyárt. Igen. Mert na mindegy, tehát kicsit ilyen szinten komolyan folyik ott a munka, eszméletlen volt látni egy ilyen terméknek az összeszerelését. Érdekes információ, ugye nyilván ebből nem történik folyamatos gyártás, tehát nem. akkor, vagyis hát folyamatos gyártás van. Folyamatos gyártás van, akkor történik gyártás, hogyha rendelnek. Így van. De igazság szerint folyamatosan rendelnek. Így van. Ami egy érdekes plusz információ ezzel kapcsolatban, hogy ez egy ilyen üveg terem, ahol készül ez az egész dolog, és amennyiben rendeltek egy ilyen fejhallgatót, lehetőségetek van természetesen odautazni, és végignézni, hogy elkészül a terméketek. Ami nyilvánvalóan maga a fejhallgató is egy teljesen másik dimenzió, de ha abban a dimenzióval jöttünk, egy nagyon érdekes élmény lehet. Igen, és tényleg kicsit beleláttunk abba, hogy mennyire nagy kihívás egy ilyen nagyon drága terméket dolgozni. Ó, abszolút. Tehát itt ugye maga a márványtömb, ugye a nagy része ennek a terméknek márványból van, az egy külön beszállítóktól érkezik természetesen, és pont azt magyarázták nekünk, hogy ugye maga a H1, hogyha jól emlékszem, 6000 alkatrészből áll, tehát 6000 különböző alkatrészből áll, és magyarázták pont nekünk, hogy ezek a márványok, ezek különböző vastagságúak néha. Igen, de nem mindig ugyanúgy jön össze. Nem mindig ugyanúgy jön össze, és pont azt magyarázta nekünk az úriember, hogy van, amikor 25-ször át tud vezetni egy kábelt egy adott résen, de 26-jára már nem, mert hogy pont ott annyival vastagabb a márvány, és ezért nagy kihívás neki, hogy megőrizze azt a minőséget, amit elvárnak tőle, és ezért különböző megoldásokat kell alkalmazni. Tehát kreatívnak kell lennie konkrétan nagyon. Így van, és nem, ez minden HE1, az mind különböző. Igen. Nincs ugyanolyan. Igen, kívülről majd, hogy nem ugyanúgy néznek ki, de belül ott olyan megoldások lehetnek, hogy stb. Nagyon érdekes. Nagyon-nagyon érdekes. És egyébként, ami az előző videónkból a H1-ből hiányzott az, hogy mi nem tudtuk azt, hogy ez másik anyagból is tud készülni. Igen. Tehát létezik ez fekete márványban, sőt vannak olyan extrém dolgok, hogy néztünk egy zöld. Igen, egy ilyen esőerdő márvány, azt hiszem az a neve, Rainforest
Atya úristen, egy olyan készült, ami az és arany kombója volt így színösszállításban. Maradjunk annyiban, srácok, hogy az nem ilyen olcsó. A Sennheiser érdekes módon, ugye vannak a klasszikus értelemben vett Sennheiser termékek, amik a portfóliók részei, a fül, fejhallgatók, mikrofonok, most már ugye nemrégiben ugye hangszórókat is gyártanak, illetve különböző hangtechnikai megoldások, viszont ahogy a technológia fejlődik, ők is igyekeznek tartani a lépést, sőt, eléggé élen járnak, hiszen ugye, mint megtudtuk, a VR, AR hangfelvételek, illetve az ehhez tartozó, kapcsolódó hangrögzítő és hanglejátszó eszközök területén igen nagy tapasztalattal rendelkeznek, hiszen már a múltban is voltak ilyen irányú elképzeléseik. És ebből ugye volt olyan termék, amit mi is megnéztünk, ugye az Ambeo fejhallgató. A fejhallgató, amit láthatatok is. És ezeknek a termékeknek a gyártásában, illetve a tapasztalatszerzésben ugye eleve élen járnak, de igyekeznek tartani is ezt a szintet. Nagyon. És próbálnak tovább innoválni. Volt szerencség az Ambeo line-upnak a vezetőjével beszélgetni arról, hogy hol tart tulajdonképpen ez a technológia most, milyen piacot keresnek vele, tehát konkrétan kit szeretnének vele elérni, illetve hogy hova tart a jövője annak, hogy a hangban is megpróbáljuk úgymond megújítani a technológiát, nem csak ugye a képi világban, ami mostanában nagyon menő. Ambeo is a sub-brand for all of our 3D activities. Yeah, just started with listening opportunities, so we are active in Ambeo for exhibitions, means 3D sound for exhibitions. Pink Floyd is a good example. David Bowie is an example. We also launched a kind of 3D soundbar at the CES, which will be available end of this year. It's the listening part. Then we will be active in the augmented reality part. Virtual reality is a topic, so maybe you've seen this. This is a kind of virtual reality microphone. Yeah. We are also very active in binaural audio. Yeah. This is a kind of consumer variant of the dummy head we launched 40 years ago, roughly. It gives end users the ability to record with their iPhone or with their Android phone later on, gives the possibility to record binaural sound. Binaural sound is very effective because you have all kind of audio information in the back of you, left, right, top. Yeah, so if you really watch a kind of mobile video later on, yeah, you have the feeling that you are in the middle of the scenery. Then we will be active in sports broadcasts, where also 3D audio will play a significant role. You can imagine with 3D audio you can give fans a feeling to sit in the home or in the away curve, for example, yeah, or you can get closer to the field. This is an area where we see really potential for us, business potential as well as kind of product potential. Yeah, that's it. This is a kind of overview about what we do, starting from exhibitions, soundbar, binaural audio, broadcast. It is easy. I mean, we've done this 40 years ago, yeah, and what more and more end users as well as companies were telling us is how can we get more emotion into sound? Right. Yeah, and it's obvious. I mean, it's 1 + 1. Yeah, you get more information if you have information around you. The best 3D audio experience is with your own ears, because you have all these 3D effects. Yeah, you hear something coming from your back or something shouting from your left, and this is actually was the basic idea behind. Yeah, and we were sitting together with our engineers. Yeah. Took a deeper look into the dummy head, and this was the result. If you show it to end users, it's very easy. It's a kind of A/B comparison. You do it in stereo, rough stereo, and then you switch over to binaural, and they say, "Wow, I've never heard this." Exactly. But the disadvantage is whenever something is new, and this is new from an end user perspective, not from a professional perspective. Professionals have an understanding, but end users say, okay, 3D audio, what should it be? Yeah, is 3D audio similar like the 3D TV kind of years ago, or is it virtual reality? What is it? Yeah, this is more a kind of education task for us. Yeah, whenever we can give these headphones to people and say try it out, it is so effective. But really reading it in a kind of article, press and so on, it's hard to understand what the effect is. You have to feel it. You have to really listen. Yeah, exactly. I totally agree. The challenge here is that you do not have a concrete need as an end user. For sport headphones, it's easy. Yeah? You say, okay, I'm running twice per week, so I need some headphones for running. Here the need is not really clear for you. Yeah, so we have to educate people what is your need possibly, and what is a benefit for you. And what we do is, and this is part of our education program, we thought about what is the most effective way
to dive in this binaural topic. And the most effective way is horror movies. Because in horror movies, yeah, you have silence and you have positional audio information. Sometimes in your back, somebody is coming, yeah. And this is the best way really to educate people. What can you do with it? Of course, then later on we have to transfer it to their daily news, daily use, because not everybody is collecting horror videos all the time. But this is the most effective way. And what we will run starting June 23rd is we will start a worldwide horror campaign. Yeah, horror campaign means we will develop videos, yeah, horror videos just made with the Ash. Because our understanding is this gives the best effect, and people educate. They have to learn it, and this is the best education tool. I mean, this Ash is for us the first step into augmented reality, because what it has transparent hearing, and transparent hearing gives you the possibility to decide what kind of information, the virtual information or the real information, you would like to bring to your ears. And if it comes to augmented reality, this is one of the main acoustical problems. Yeah, you have to mix virtual sound with real sound, and that's the reason why we said, okay, this is the first step. And based on this functionality, based on the apps we have, yeah, we started this augmented reality developers program. Of course, augmented reality will come this year. Yeah, and we cooperate with some of the big partners. I can't mention the names, but we will be part of this augmented reality wave, the first wave. I think it's coming during the next couple of years. Maybe not that fast, not that in 2 or 3 years everybody is running around with augmented reality glasses, but there's so many power in the market, so many money, business potential in the market that we think that it will be one of the biggest changes in the entire audio industry during the next couple of years. Úgyhogy ez is egy rettentően érdekes élmény volt. Egyébként maga a gyárnak így a rendszere is nagyon érdekes. Tehát az, hogy ugye ez a nagyon német hozzáállás működik, nagyon minőségi, nagyon kimért mindenki, nagyon nagy biztonság van, nagyon nagy odafigyelés, de maga a szerkezeti egysége, ahogy felépül, legalábbis itt a német központ, az egy nagyon-nagyon érdekes dolog volt. Hogy például ugye természetesen ugye a gyárterületén belül van egy étteremrész, stb. Mindenki nagyon közvetlen, egyszintes az egész, ami számomra nagyon érdekes volt, hogy nem egy ilyen emeletes valami, hanem inkább egy széltében terjedő dolog. És például egy nagyon érdekes dolog volt az, hogy tehát a vezetői réteg itt ebben a gyárban, akik ugye a főnik, igen. Ők tulajdonképpen a gyárnak egy olyan központi részén helyezkednek el, az udvaron, egy irodában, ami teljesen üveg. És mindenki látja. És konkrétan mindenki látja őket. Tehát, ha valaki az étkezőben vagy az étteremben éppen fogyasztja az ebédét, akkor így ki tud ülni és azt nézni, hogy na mégis mit csinálnak a főnökök egész nap. Igen, hogy dolgoznak, vagy nincsenek már megint bent. Ja. Igen, tehát egy nagyon-nagyon átlátható rendszerben dolgozik a Sennheiser, amit nagyon érdekes volt látni, mert egészen különbözik attól, amit eddig mondjuk én dokumentumfilmeken vagy hasonlókon keresztül láttam más gyárakban. Úgyhogy nekünk egy nagyon-nagyon pozitív élmény volt látni, hogy hogyan készülnek ezek a dolgok, és nagyon tanulságos az, hogy nem minden termék, most nem csak Sennheiserről beszélek, a műanyag fröccsöntő másodpercenkénti 1000 termékéből egy, amit otthon birtoklunk. Legyen az bármilyen értékösszegű dolog. És ez nagyon érdekes volt látni. Természetesen még egyszer mondom, nem minden termék itt készült, gyakorlati példával élve a mi HD 700-asaink is ugye az írországi gyárban készülnek, ott természetesen nem jártunk, de valószínűleg ott is hasonló a helyzet. De összességében annyit tudunk mondani, hogy a Sennheiser termékek összeállítása, gyártása, ellenőrzése, felügyelete és maga az egész szerkezeti egysége annak, hogy felépül a cég, nagyon német a legpozitívabb értelemben. Mondjátok el a véleményetek kommentekben, nektek hogy tetszik? Mit szóltak ez a gyárhoz? Tudtátok egyébként, hogy így zajlanak ezek a dolgok? Illetve egy fontos dolog a videóval kapcsolatban, amit én szeretnék kérdezni tőletek, csak mint engagement, van olyan információ, hogy meglepett titeket a gyártóval kapcsolatban? Igen. Amit nem így gondoltatok? Kíváncsi vagyok, írjátok le a kommentekben, illetve tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot. Aki pedig még nem tette meg, az iratkozzon fel a csatornánkra. Legközelebb találkozunk. Szevasztok!